első, magyarul. Az a tény, hogy anyanyelvem magyar, és magyarul beszélek, gondolkozom, írok. Életem legnagyobb eseménye, melyhez nincs fogható. Nem külsőséges valami, mint a kabátom, még olyan sem, mint a testem. Fontosabb annál is, hogy magas vagyok-e, vagy alacsony, erőse, vagy gyönge. Mélyen bennem van a vérem csöpjeiben. Ebben az egyedül való életben csak így nyilatkozhatom meg igazán. Serkenj fel mély álmodból, és szánd meg hazádnak nyelvét, mely ha kihal, tudd meg, örökre kihalsz. Ábrányi Emil, magyar nyelv. Ó, szép magyar nyelv, aki egyszer téged ajkára vőr, többé nem dobhat el. Szentség gyanánt, hogy befogadja éked, őrző oltárra válik a kebel. Serkenj fel mély álmodból, és szánd meg hazádnak nyelvét, mely ha kihal, tudd meg, örökre kihalsz. Hatalmas szép nyelv, magyarnak nyelve, maradj örökké nagy és virágzó. Kísérjen áldás, míg világ áll, s legyen megáldott az is, ki téged ajkára vesz majd, elsőt rebegve, végsőt sóhajtva. Serkenj fel mély álmodból, és szánd meg hazádnak nyelvét, mely ha kihal, tudd meg, örökre kihalsz. Füst Minán, magyarokhoz, ó, jól vigyázz, mert anyád nyelvét bízták rád a századok, s ezt meg kell védened, hallgass rám, egy láthatatlan lángolás telmeti meg a nagy világot, s az benned lobog, mert néked is van lángod. Serkenj fel mély álmodból, és szánd meg hazádnak nyelvét, mely ha kihalt, tudd meg, örökre kihalsz. Szent e nyelv, s több kincsed nincs neked, oly csodás nyelv a magyar. Ne hagyd hát, hogy elmerüljön, visszasüllyedjen a ködbe, melyből származott. Serkenj fel mély álmodból, és szánd meg hazádnak nyelvét, mely ha kihal, tudd meg, örökre kihalsz. Petőfi Sándor, a költészet. A költészet nem társalgó terem, hová fecsegni jár a cifra név, a társaság szemen szedett paréja. Több a költészet, olyan épület, mely nyitva van boldog-boldogtalannak, mindenkinek, ki imádkozni vágy, szóval szent egyház, ahová belépni, bocskorban, sőt mezítláb is szabad. Serkenj fel mély álmodból, és szánd meg hazádnak nyelvét, mely ha kihal, tudd meg, örökre kihalsz.
műsorunk végére. Köszönjük szépen, hogy megtiszteltek jelenlétükkel. Köszönjük szépen a támogatóknak, a Történelmi Máramaros RMDS szervezetének és a Lővei Klára Elméleti Liceumnak, valamint média támogatónknak, a Sziget Portálnak. Ünnepi műsorunk méltó befejezéseként megkérek mindenkit, hogy álljon fel, hogy közösen énekeljük el nemzeti himnuszunkat. Január 22-én Kölcsey Ferenc papírra vetette és végső formába öntötte a himnuszt. Gyakorlatilag ez az az alkalom, amit a mai nap megpróbáltunk egy kicsit visszahozni, azzal, hogy a Lővei Klára Elméleti Liceum diákjaival összeállítottuk ezt a kis ünnepi műsort. A himnusz az igaz vers a magyar népzivataros századaiból. Úgy gondolom, hogy ma is ugyanezeket a zivataros éveket és időszakot élik itt a magyarok a szórványban. Ezért nagyon fontosnak tartom azt, hogy bármilyen alkalmat megragadjunk azért, hogy a magyar közösség közösen együtt egy rövid időt ünnepeljen.